A magyar-észt kulturális oktatási kapcsolatoknak nagy hagyománya van. Mindkét fél azon munkálkodik, hogy ez a folyamat továbbra is sikeres legyen. Ennek része Ellen Nitt észköltőnő munkásságát bemutató tárlat a Sátoraljai Újhelyi Kazinczy Múzeumban. Az észt tanulmányok központja, azt hiszem lehet így fordítani, vagy észt intézet egyszerűbben, vezetése keresett meg bennünket ezzel a gondolattal. Nem véletlenül éppen Sátoraljai Újhelyt és Széphalmot, hogy van egy olyan kiállításuk, hogy ami ide illik éppen Zemplénnek, irodalomban gazdag tájaira, amely a magyar észt irodalmi kapcsolatokat mutatja be. Jelesül éppen, és hát ez dominál a kiállítási anyagban, egy észt költőnő Ellen Nitt munkásságát taglalja részletesen, azért is, mert ő Petőfi Sándor észt fordítója. A magyar észt irodalmi kapcsolatok kialakulásáról és Ellen Nitt észtköltőnő Petőfi költeményeinek fordításáról Annuki Pasztó, a Magyarországi Észt Intézet igazgatónője adott tájékoztatást a tárlat bemutatása kapcsán. Azt hiszem, akiről itt szól a kiállítás, Ellen Nitt esetében nagyon könnyű tudni, hogy miért foghatott őt a Petőfi költészete, hiszen pont 50-es években járt ő egyetemre. Azok nagyon nehéz idők voltak, tudjunk, ugye sztálini korszak volt, Észtország Szovjetunióhoz tartozott, és az a szabadságvágy, az a nemzetnek a felemelkedése, az valahogyan nagyon fogta a költönőt, aki maga is költönő, és azért kezdte Petőfi verseket fordítani. Ez a kiállítás vélhetően első lépés volt a magyar észt irodalmi kapcsolatok kiszélesítésének érdekében Észak-Kelet-Magyarországon, és remélhetőleg a jövőben is folytatódni fog.